A legjobb energia, amit magunknak termelünk, és azt magunk is használjuk fel, hangzott el a nyírbogáti energiahatékonysági nap megnyitóján. Az önkormányzatokra is nagy terheket rúnak a települések rezsiköltségei, így fontos, hogy az energiaszektor kihívásaiban és lehetőségeiben is tájékozottak legyenek a településvezetők. A jelenlegi nátriumos, sőt, még régebbi lámpák horribilis anyagi terhet raknak az önkormányzatok vállára. Az új rendszerek, a ledes világítások már körülbelül 60%-kal kevesebbet fogyasztanak, így a világítás költsége is ennyivel csökken. Ez azt hiszem egy önkormányzat büdzséjében abszolút nem mindegy. Valamint az új világításoknak a minősége már jobb, mint a régieké. Egy korábbi programnak köszönhetően Kálósemjénben már évek óta ledes lámpatestek biztosítják a közvilágítást. Az elmúlt években a közvilágításra igen nagy hangsúlyt fektettünk, LED ízókra cseréltük a halogén ízókat, és ezáltal megtakarítást is eredményezett, ezáltal további lámpatestek kihelyezése vált szükségessé, és így a komfort érzése az embereknek is sokkal jobb. Simon Miklós országgyűlési képviselő elmondta, nem lehetnek tétlenek a térség polgármesterei abban a tekintetben, hogy készek legyenek feltérképezni a fenntartható energiahatékonyság adta lehetőségeket, melyek segítségével hosszú távú megtakarításokra tehetnek szert. Sem az önkormányzatainknál, sem a kis és közepes vállalkozóinknál nincs pénzbőség, és ott spórolunk, ahol tudunk. Jelesül az energián, sokat lehet spórolni, hogyha vigyázunk rá, és főleg akkor, hogyha megpróbáljuk ezt az energiát helyben előállítani. Gondolok itt a fűtési energiára például, de a napelem energiája sem drága, hogyha mi saját magunknak állítjuk elő, és ez az összejövetel, ez a konferencia, az erre hívja fel a figyelmet, hogy lehetőség van energiatakarékosságra, sőt, mi több, a zöld energia egyre bővebb terű felhasználására is, de ezért tenni kell. Nem várni kell, hogy a manna megérkezzen fentről, hanem az önkormányzatoknak, a vállalkozóknak aktívan közre kell működni, és ennek a szintere ez a fórum. Az elmúlt években különféle programoknak és pályázatoknak köszönhetően az energiahatékonyság és korszerűsítés egész Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében kiemelt figyelmet kap. Természetesen fontos az is, hogy az iskolák, óvodák és egyéb önkormányzati fenntartású épületek költséghatékonyan és komfortosan működjenek a lakosság szolgálatában.